Sziasztok srácok! Igaz, új videó. Most jöttem, ugye streameltem. Már kint van a videó. Streameltem, és abból vannak ilyen csodálatos lucky blokkjaim. És ezeket most szépen most ki fogjuk nyitni. Ugye a Admin of Youth-t azt fogom streamelni. Na, de nyissuk is ki az összes admin lucky blokkot. Na, elsőnek ugye hát honnan kezdjük? Honnan kezdjük, chat? Kezdjük innen, jó? Kezdjük innen. És akkor a lucky block. Na. És akkor ezt ki is nyitjuk. Kérlek, 6-7, Alessio, fúj! És akkor admin lucky block, kérlek ne az Alessiót. Kérlek szépen valami jót, mert van rajta egy effekt. Na, Galaxy, ezt nem fogom el. 6-7 vagy nem tudom. Lost de miért szkemmel a játék? 6-7, kérlek. Los tipi-topi tacos. Jó, azt megtartom. Rainbow, los combinaciones. Los tipi-topi tacos. Ez már 2,6 termel, szóval ezt itt eladom. Okés. Akkor a lávát hagyjuk utoljára. Okés? Na akkor. Nem. Akkor nyissuk most. Chat, szerintetek mi fog jönni? Jó, kérlek? Jó! Ez nagyon jó. Ez oké. Ez rendben van. Yin Yang. És... Bum! Kérlek, valami jót. Los Combinitos. De nem a legjobbak. Na, utolsó lucky block, chat. Los Bombinitos 2,7-tel. Hát jó, chat, amúgy ennyi lett volna ez a videó, amúgy. Köszönöm a figyelmet megint. És akkor, ja, ilyeneket nyitottam. És a Admin of Youth-t várhatjátok. Sziasztok!